Na hát, sziasztok, én Sanyi vagyok, és ez itt a DAA 2026 kibeszélő, én már 5. része, nagyon kemény, nagyon durva, és hát a mai részben itt vagyok veleteket szokatlan időpontban, ugyanis, mint hogy láthatjátok, itt van a kokádám, ugyanis én ezt nektek vasárnap este 9 óra után veszem fel ezt a videót, ugyanis én ezt nektek reggelről szerettem volna elkészíteni, és a szokásos délután időpontban kitenni, kiposztolni, csak aztán rájöttem, hogy ugye március 15-én délután nem lenne a legjobb dolog. Szóval, ja, így hát egy napot így csúszott a videó. Szóval, ja, valószínűleg ilyen délután 1-2 körül fogjátok látni, de majd meglátjátok, hogy mikor került ki. És hát a mai részben még így bevezetésként annyit szeretnék mondani, hogy a második elődöntő 10 átdolgozott dadáról lesz szó, mint ahogy a videónak a címében is látható, ami ugye nyilván a második válogató 10 dada csak ugye most át van dolgozva, szóval ugyanazok a dadok csak át vannak dolgozva. Na de vágjunk is bele. Hát nálam 10. helyen végzett Dopman, nek a dada, ugye a Tigris és Sárkány, még mindig érdekes ez a zene cím, amúgy diszkó műfajba kellett, amíg a zsűrinél ő egy helyen jobbat kapott, szóval 9. lett, és nálam ugye, mint ahogy mondtam, tök utolsó volt a második válogatóban is. Egyáltalán nem meglepő módon, meg szerintem most sem egyáltalán meglepő. Amíg a zsűrinél meglepő módon ugye ő 3. lett akkor, is nekik valahogy tetszett, de szerintem inkább nem tetszett, hanem a Mani az csodákra képes. Szóval, ja. Szóval, mint ahogy mondtam, borzalmas volt, és szerintem még a második válogatónál is borzalmasabb volt, ugyanis ahogy elkezdte, úgy lett egyre rosszabb. De egyébként nagyon jó kis diszkó műfajt kapott, szóval, hogyha ezzel nagyon jól élt volna, akkor nagyon jó helyezést kapott volna, több mint valószínű. Még tőlem is, annak ellenére, hogy annyira őt nem kedvelem. Na de menjünk is tovább. 9. helyen végzett nálam a Dismus Bidáv együttes. Nekem nagyon tetszik a nevük, meg minden. És hát az énekesük is ugyanis Szerina, ról 3 pozitív dolgot el kell, hogy mondjak. Nagyon tehetséges, nagyon jó hangja és nagyon karakteres. Viszont nekem a daluknak az átdolgozása, ugye swinges nem annyira tetszett, ugyanis tőlem annyira messze áll a swing, mint Makó Jeruzsálemtől, meg ugye én azt szeretem, hogyha egy dalban ugye van ilyen jó nagy ugye robbanó rész, meg ilyen hatalmas refrének, meg ilyenek, ez ugye a popba van, meg leginkább meg a rockba, és hát, ja, ebből ugye nincsen olyan, és nálam azért végzett ilyen gyenge helyen, és igazából a zsűrinél ugye picit jobb helyen végzett holtversenyben 6. helyen, amíg ugye nálam ugye ők 7. voltak ugye a második válogatón, amíg a zsűrinél 5. szóval, ja, mindkét helyen esett egy picit a dol. Na, menjünk is tovább, ugyanis nálam 8. helyen végzett a Kökény Dani, ugye a Sose Fedett című dadával, ami nekem ugye a második válogatóban nagyon tetszett számomra, azóta a leggyönyörűbb Eurovíziós szintű káprázatos volt, meg minden. És amikor mondták, hogy ugye rockba kell neki eldolgozni, akkor én ott már elkönyveltem, hogy ott lesznek bajok majd. És hát bejött sajnos a megérzésem, azért esett ekkorát, ugyanis nekem a rock verzióban egyáltalán nem tetszett. Mert igazából ez minden volt, csak nem rock, ugyanúgy énekelt, mint a másik válogatóban, csak volt a rockzene. Meg amúgy szép volt a hangja, meg minden, de ez nem rock volt. Nekem ez a nagy problémám ezzel, hogy nem teljesítette a feladatot. Viszont én azt értem, hogy meg akarták hagyni a dalnak a hatását, ugye, ezt a meghatoltását, de szerintem még így is eltűnt belőle. Én meg amúgy úgy vagyok ezzel a dologgal, hogyha valaki meg akarja hallgatni azt a megható eredetit, akkor ott van az eredeti, és hogyha már rock, akkor csináljuk már meg normálisan, nem csak így, hogy rock szóljon a háttérboss közben, meg ugyanúgy énektek tétel ilyen
mert az nem rock, hanem rírai rock. Hogyha egyáltalán van ilyen, szerintem nem létezik ilyen. Bárki tudja, lehet, hogy feltaláltam most nektek egy új zenei műfajt. És igazából a zsűrinél ugye ő második lett meglepő módon. Amíg ugye a második válogatóban meg ugye a negyedik volt, szóval náluk meg 2 helyet javult, tök érdekes. 7. helyen végzett nálam a Richmond Orchestra, aki ugye egy helyet feljött, ugyanis számomra egy fokozattal jobb volt a dal, egy minimálissal, ugyanis nagyon meglepődtem rajta, de női vokál volt a dalban, de nagyon tetszett. Nagyon tetszett. Amúgy továbbra is nagyon bírom ezt a dalt, mert nagyon kedves a hangzás, meg nagyon különleges, meg nagyon szokatlan. Meg amúgy a együttes is nagyon szimpatikus, az egyik kedvenceim az idei dalban. Szóval ja, örülök neki, hogy jók voltak egy minimálissal. Így hát ők 7-ek lettek nálam, amíg a zsűrinél tök meglepő módon mindkétszer 10-ek pedig Dopmenes sokkal rosszabb volt. De ez csak az én véleményem, de szerintem ez a többség egyetért. Mint ahogy láttam a kommenteket, na de menjünk is tovább, ugyanis nálam 6. helyen végzett egy olyan versenyző, akiről én megmondtam, hogy ő benne én látok valami fantáziát, hogy ő nagyon jó, lesz meg minden, hogyha megmutatja magát, és hát igen, Czakó Juri brutálisan jó volt, nagyon jól összerakta, imádtam a hangszerelést, meg magát az egész dalt, nagyon jó éneket, viszont volt benne egy-két baki, hogy ordít. Hát nem az, hogy ordítozott, hanem ilyen ordító hangja volt egy picit. Így ilyen 1 vagy 2 percnél a dalnak a közepe felé, de ettől el tudok tekinteni, mert ja, nagyon jó volt. Nagyon jó volt. És hát a zsűrinél ő holtverseny a második lett, ott van Kökén Danival, és ugye nálam ő 9. volt, szóval egy minimálisat volt, ilyen közepeset, amíg a zsűrinél ő 8. volt, szóval ja, zsűrinél nagyon felfejlődött ő, ami egy nagyon jó hír. Még a végén meg fogom kedvelni az univerzumot, mert amúgy a eredeti változat az valami borzalom volt. Most meg nagyon megtetszett ez a változat, szóval még a végén a univerzummal ki fogok békülni. 5. helyen végzett nálam Beretka Ádám, aki számomra nagyon zseniális volt, nagyon jól szólt, rock verzióban is. Pedig egy kicsit féltettem őt ettől a rock verziótól, de meglepően jó volt. Nagyon meglepődtem rajta. Valaki írt a kommentben, hogy nagyon hamis volt, meg hogy nagyon sok ilyen hamis volt. Én ezt egyáltalán nem hallottam, bár én néha azért, meg azért nagyon sok esetben én a hamisságot nem nagyon hallom meg, szóval javítsatok ki, hogyha hamis volt, de hogyha hamis is volt, akkor el tudok tőle tekinteni, mert brutál jó volt. Nagyon tetszett. Meg amúgy rockba is nagyon jó átjött ez a francia rész. Rockba is nagyon jó bededokta. Rockba is nagyon jó szólt az a kis francia rész. Szóval ja. És hát azt ugye, ami még pozitívum Eda mellett, hogy igaz, hogy talán egy picit gyengébb volt, mint a Czakó Juri, viszont én azért tettem feljebb, mert ugye egyrészt ugye Czakó Juri bakizott, másrészt ugye ez a dal ez fokozatosan fejlődött fel, hogy minél jobb lett, amíg Czakó Juri az ugye végig jó volt. És én számomra az értékesebb, hogyha valaki fokozatosan lesz jó, mint hogy végig jó legyen. Mert abban igazából semmi különleges nincs. És ebben meg amúgy van nagyon sok ilyen dal, amit nagyon szeretek, hogy így az eleje az anya nem, és egyre fokozatik, és egyre jobb lesz. Nagyon tetszenek az ilyenek. És a zsűrinél ugyanúgy 5. volt, és egyetértés van végre a zsűrivel, ezt el se hiszem. Amúgy ő metálba volt, amíg Czakó Juri is a metálnak a rokon zenei irányzatában volt, ugye rock, és a Richmond Orchestra pedig ugye funky volt, ugye ezt a 3-at elfelejtettem nektek mondani. Így hát, ja. Illetve még azt is mondom nektek, hogy ugye nekem
egy helyen jött fejem, mert ugye nekem második válogatóban ő 6. volt, ugye Ádám. Amíg a zsűrinél meg ugyanúgy maradt az 5. helye. Szóval, ja. 4. helyen végzett nálam Hudáni Judi és Hisán Nobia sosem eléggel. Hát, gyerekek, nagyon jó hírem van, kibékültem a sosem elégnek a dalszövegével, ugyanis én ugye az előző részben ugye azt mondtam, hogy gyönyörű volt a dal, viszont ugye megjegyeztem kritikaként, hogy sok a sosem elég, de már kibékültem vele. Nekem nagyon tetszik, hogy nagyon, nagyon gyönyörű meg minden, és hát ebben az átdolgozásban is nagyon tetszett, nagyon érett hozzá ez a floor pop műfaj, ez fogalmam sincs milyen zenei műfaj, sosem hallottam még róla, pedig én hallgatok popzenét, de először nekem tisztára olyan volt, mintha a népzene lett volna az egész. Nagyon jó megadta ezt a népzenei vibe-ot, és nagyon különleges volt, nagyon tetszett a refrén, nagyon, nagyon jó volt. Szóval, ja, így hát nálam Hudáni Júri megtartotta a 4. helyét, nem azért, mert nem volt jó, mert sokkal jobban tetszett ez a változat, viszont voltak ám meglepetések így a top 3-ba, mint ahogy az első elődöntőben. Hál' Istennek sok ilyen meglepetés van, legalább nem unalmas, hogy mindig ugyanazok teljesítenek jó, hanem mások is. És hát a zsűrinél Hudáni Judék 6. lettek, szóval náluk 2 helyen gyengébbet mentek, de nem baj. De viszont az a jó hír, hogy ugye 3 helyet feljebb jöttek, ugyanis a zsűri nagyon leértékelte őket a másik válogatóba, mert ott 9-ek voltak csak. Csak. 3. helyen végzett nálam, hatalmas doppelgés, meg taps, vagyis bronzérmes lett, a Vinci Dolls. Elképesztően gyönyörű volt, ízig, vérig, egyáltalán nem tudok belekötni. Gyönyörűen szólt. Nagyon tetszett, pop stílusban is. Nem gondoltam volna, hogy ezt ilyen gyönyörűen elő lehet adni pop stílusban. De nekik sikerült abszolút. És ugye a zsűrinél ők másodikok lettek, szóval egy helyet leestek, ugyanis náluk ugye első volt ugye a második válogatóba, akkor ugye emlékszek is, hogy ugye mondtam, hogy túlzás, és ugye nekem akkor 4. volt, szóval nekem egy helyet feljebb lépett, szóval bronzérmes lett így a dal, így a második elődöntő, de amúgy nagyon jó dolog, azt kell, hogy mondjam. És hát gyerekek, hatalmas doppelgés az eddigeiknél is nagyobb. Ugyanis második helyen végzett nálam Dóri Móci, a Szuzival, aki aranygombos lett, szóval igen! Ott van Arany Timi mellett, Dóri Móci másodikként a Dal 2026 fináléjában. Teljesen megérdemelten, ugyanis brutálisan jó, funky, vagy punky, vagy nevezzük bármilyen zenei műfajnak. Tök mindegy. Imádtam. Elképesztően zseniális volt, nagyon jól össze lett rakva. A magyar Of The Range. Abszolút. Valaki azt írt a kommentbe, azzal nagyon egyetértek, ugyanis én Of The Range-et ismerem, és hát tényleg, a Dóri Móci az konkrétan a magyar Of The Range. A 20-as éveiben járó régi Of The Range, csak magyar változatban, brutál jó volt. Dóri Móciból kinéztem, hogy nagyon jó lesz Dóri ennyire, azt azért nem gondoltam volna. És a zsűrinél, mivel ugye aranygombot kapott, így automatikusan első lett, mint ahogy az első válogatóban, vagyis a másodikban, bocsánat, a félrebeszélek, nekem ugye este van, nektek meg csak délután, és hát ja, így egy helyet nálam javított, szóval bronzérdemről váltottunk ezüstérdemre. De szép lenne, hogyha a fináléban meg aranyérmes lenne. Bár erre azért nem sok esélyt látok, de azért van esélye. De szerintem nem ő fog nyerni, de hát ha. És hát gyerekek, nálam abszolút a favoritok lettek, egyáltalán nem meglepetés. Patocska Olivér és Pábadás Kálmán a régi szép mesékkel. Egy szó, elképesztő.
Második szó, csodálatos. Elképesztően csodálatos volt. Hát gyerekek, nagyon jó volt ez a változat. Nem gondoltam volna, hogy ők ilyen jól lehozzák rockba. De ők ebből is látszódik a sok oldalak, és hogy együtt ketten ők bármilyen stílusban megállják el őket, mert ahogy népdal volt, népzene, most meg rock, rohadt jó volt, nagyon tetszett. Modern. Szóval hatalmas gratulál nekik innen is, és igazából nálam simán megérdemelték volna az aranygombot. Meg annak ellenére is, hogy néha ugye nem hallatszódott jól ugye a hangszerek miatt, ugye a metal rockos hangszerek miatt a énekük. Mert érdekes, hogy metal rockos hangszerük volt és rock dal. Így hát ez kicsit így ellenmondásos, mert igazából teljesítették a feladatot, de mégse. Szóval, ja. De amúgy na mindegy, nem menjünk ebbe bele. Az a lényeg, hogy teljesítették végül is, csak másféle hangszereléssel egy picit. És hát elképesztően csodálatosan. Eurovíziós szint a daduk elképesztően jó, csodálatos. És hát igazából, ja, hogyha így a kettő elődöntőt nézzük, akkor kimerem jelenteni, hogy szerintem Pál Balázs elmennék, lehet, hogy megnyerik a dalt. Dal 2026-ot, csak hát nagyon félek ettől, hogy ez megint nem fog megvalósulni, mert nagyon látszódik a zsűrin, hogy nem szimpatizálnak velük valamiért. Meg amúgy Olivért is így teljesen oktalanul így elkezdték így mocskolni. Vagyis nem mocskolni, mert az csúnya szó, hanem kritizálni, hogy így jobban álljon bele a dalba meg minden, de szerintem elképesztően jó duett volt, szerintem nagyon jó benne volt. És tényleg duett volt. Mert ők szerintük ez nem volt duett. Hát akkor mi volt? Egy ember látott? Nem, ketten. Hát akkor azt hívják duettnek. Szóval, ja. Hát ez lett a leghosszabb idei kibeszélő rész idáig, ugyanis most kicsit lassabb voltam, hogy ez a fáradtságnak köszönhető, de köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Iratkozzatok fel meg minden. És hát a harmadik válogatóval folytatjuk most vasárnap. Na szevasztok! És hát igen, ja. Kivételesen most kétszer látjuk egymást a héten. Na ciao.